Ezzel kapcsolatban van egy idézet, avval kezdeném. Híd a világ, menjetek át rajta, de rá ne telepedjetek. Nem tudom, tudják-e, hogy mit jelent a magyar? Miből fakad? Beszélünk mindjárt róla, jó? De először nézzünk meg egy-két dolgot ebben kapcsolatban. Tehát nem tudom, tudja-e, hogy a tudás, tehát a magyar tudás az hatalom. Nem tudom, tudja-e, hogy a honfoglalás fogalmát mikor vezették be Magyarországon? Mária Terézia és II. József találtak ki. Addig nem volt Magyarországon honfoglalás. Nem tudom, ezt tudták-e? Ugye sok magyar most úgy gondolkodik, hogy ezzel kapcsolatban egy idézetet felolvasnék. Ne azt kérdezd, mit tehet érted a hazád, hanem azt, hogy te mit tehetsz a hazádért. Ezt egyébként John F. Kennedy elnök mondta az USA-ban. Az USA volt elnöke. Tehát ne azt kérdezd, mit tehet érted a hazád, hanem azt, hogy te mit tehetsz a hazádért. Na nézzük, mit jelent a magyarok, tehát a magyar. Tehát ez nem magyarság, meg magyarkodás, jó? Tehát a magyarok, ugye említettem az imént, hogy több teremtés volt ezen a bolygón az elmúlt pár tízezer évben. Tehát az Ádám Éva az csak az egyik volt, a Biblia szerinti Ádám Éva, de több teremtés volt. Tehát több népet külön-külön teremtettek. Például kifejezetten más célra teremtették a sárgákat, a barnákat, a feketéket, meg a fehéreket. Kifejezetten más célra teremtették. Ráadásul még nem is azonos lények teremtették. Tehát itt vannak fajok, amelyik maradtak az előző emberiségből, vannak fajok, amelyik direkt rabszolga munkára lettek teremtve, emberekről beszélek. Mondhatnánk azt, hogy fajok, népek is külön ezen belül. És vannak olyanok, amelyik például valami jobbító célra lett ide telepítve, van, ami kifejezetten károkozó célra lett telepítve. Mi azért lettünk ide telepítve, hogy egy magasabb rendű tudást juttassunk el az emberiség részére. Ez nem vicc, ez tény. Ha nem hiszi, járjon utána. Tehát a magyar azért lett ide telepítve, hogy egy magasabb rendű tudást nyújtson, de nem mind nemzet lett ide telepítve. Felejtse el, nem nemzetként lettünk ide telepítve, hanem egy hitet képviselő népcsoport. Tehát egy tudást képviselő, egy hitet. Tehát értse, talán most jó példa vagyok én erre. Én amit tudok, azt hiszem, amit hiszek, azt tudom. Nem tudom, világos-e? Tehát amit én tanítok, azt nem csak hiszem, hanem tudom, hogy úgy van. És azért tudom, mert fentről kapom az információkat. Tehát például mondjuk olvasok valamiről valamit, és akkor kapok hozzá egy csomó információt fentről. Vagy mondjuk olvasok egy anyagot, és akkor megkapom hozzá azt az infót, hogy mi az igaz belőle, meg mi a hamis. De ez mind
az ember és az élet működésével kapcsolatos dologra igaz csak. Jó? Ehhez kapom az infókat. Mit tudom, olyanra, hogy mit evett tegnap este, arra nem. Jó? Az nem fontos. Jó? Na szóval a lényeg az, hogy a magyarok azért lettek ide telepítve, hogy egy magasabb szintű tudást vigyenek el az itt lévő akkori embereknek. Tehát rajzoljanak szét a bolygón, és egy magasabb szintű tudást vigyenek el. De nem úgy hívták őket, hogy magyarok, hanem úgy hívták, hogy magurak. Magurak. De nem, hogy az úr az nem azt jelenti, hogy férfi, hanem ura a tudásnak. Tehát ura valaminek. Oké, ezt jelentette. Tehát az úr az nem férfit jelentett. Tehát nem csak a férfiaknak volt ez a dolguk, hanem a nőknek ugyanúgy. És akkor így szépen voltak ezek a nyelv akármik. Az lehet, hogy tudom én, magur, magar, magyar, és akkor így alakult ki a magyar. Egyébként mint nép 170-ben, Krisztus után 170-ben jöttünk létre. Tehát mint nép. Addig mint nép nem léteztünk, hanem mint, hát mai értelemben azt lehetne mondani, hogy mit tudom, vallás, de hát ez nem vallás, ez tudás képviselői, nem tudom, világos-e. Tehát ma a tudás képviselőit valamilyen vallási képviselőknek nevezik. Hülyeség. Nem vallást kell képviselni, hanem tudást kell képviselni. Tehát ők tudást képviseltek, méghozzá az égi tudás küldöttei voltak, úgy is lehetne mondani. Tehát az égi tudás elterjesztői. Mindenkit, aki ezt a tudást ismerte a Földön, azt magúrnak hívták, magyarnak hívták. Mindenkit. Az egész bolygón. Ezért található meg a világon nagyon sok helyen magyar hangzású településnév. Tehát rengeteg, sok ezer település van a világon, ami teljesen magyar hangzású. Voltunk Máltán, azt a fene gondolta, hogy az magyar hangzású. És én mindig azt hittem, hogy Málta az egy szigetből áll. A fészkes fenét. 3 sziget. Amit a tenger szétmálta. Az egy szigetet szétmálta a tenger. Magyarul szétmálta. Így van. És az 3 sziget Málta, az 3 sziget, nem egy sziget. Egy nagyobb, meg 2 kisebb. Csak a tenger felemelkedett, és ugye az egy szigetből 3 lett. És rengeteg, tehát nem csak Európában, hanem a világon. Például Indiában Bihar megye. Hallott róla? Igen. Ugyanúgy, mint Magyarországon Bihar megye. Jó, és csak 1-2 dolog. Tehát a mi magyar nyelvünk őrizte meg az összes nyelv közül a legtöbb szót, és ma is használja. Szót és kifejezést. Tehát régen ugye egy nyelv volt a bolygón, egy ősi nyelv, és minden nyelv abból fejlődött ki. És a magyar a fentálló nyelvek közül a leginkább hasonlatos az ősi nyelvhez. Ezért ugye sok helyen meglepődnek, hogy ilyen ék vagy rovásírás sal van írva, amit nem tudnak elolvasni, és kimegy egy olyan ember, aki tudja
a magyar rovás vagy a székely rovásírás, és akkor megfejti, hogy mi van abban leírva. Mondjuk Egyiptomban, csak most mondtam egy helyet. Vagy mondjuk Dél-Amerikában. Tehát lényeg az, hogy nekünk volt egy ősi írásunk, ugye a rovásírás, amit ugye leadtunk és fölvettünk egy modern írást, amit azért nem kellett volna. Na mindegy, így jártunk. Tehát a mi nyelvünk nem egyike a kőkor nyelvének, hanem éppen hogy egyenesági leszármazottja az ősi világnyelvnek. Ezért például, ha megnézzük, a legtöbb szó, tehát Európában megnézzük, hogy melyik nyelv képviseli a legtöbb szót, egyetlen nyelv sincs, ami annyi szót lenne, mint a magyar. Hát nézzünk meg csak egy-két olyan kifejezés, például a jár, vagy megy, hányféleképpen lehet mondani? Baktat, bandukos, siet, így van, kismillióféleképpen. Tehát semmilyen más nyelvben itt a környékünkön ilyen nem található. Tehát besoroltak minket nyelv tekintetéből finn-ugor nyelvcsaládba. Közünk nincs hozzá. Tehát a mi nyelvünk az egy ősi eredetű, sumérokig visszavezethető simán, és mondhatnánk, hogy a hun nyelvcsaládba tartozik. Tehát a magyar, mint nép, ugye mondtam, hogy Krisztus után 170 után lett, vagy 170-ben lett, történetét is el tudnám mondani, csak az ide már nem fér bele, és a magyarok, akik mint nemzet létrejött, akkor hun törzsként jöttek létre. Tehát a magyar nemzet az egy hun törzs. De hun törzs külön a székely, külön a hun is egy hun törzs, külön hun törzs. Volt 24 hun törzs, amelynek volt egy több mint 24 volt, csak a 24 törzsnek volt egy szövetsége. Jó, tehát jóval több mint 24 hun törzs volt, csak a 24 hun törzsnek volt egy szövetsége, amiben benne volt a mi elődjeink is. Akkor a palócok például egy külön hun törzs, tehát nem magyar, nem székely, hanem palóc. Ez egy hun törzs. De hun törzs voltak a bolgárok, a lettek, a lappok, az észtek, a koreaiak, a japánok, a mongolok, a törökök, mind hun törzs volt. Jelenleg a hun törzsek, illetve a hun népek létszáma összesen 300-valány millió az egész bolygón. És az egyenesági leszármazottat a világon mindenütt, kivétel mi, a magyarokra mondják. Nem véletlenül bekapcsolja a számítógépet, és kiírja, hogy hu. Magyarul, hogy hun. Elmegy mondjuk
bárhova, egy kicsit távolabb Magyarországtól, és azt mondja, hogy megkérdezik öntől, hogy honnan jött, és azt mondja Magyarországról, és néznek körre. De azt mondja, hogy Hungary, rögtön tudják. Tehát a hunokat, a hunok történelmét a világon jobban ismerik, sokkal, mint mi magyarok. És közben az egész világ azt tartja, hogy mi vagyunk a hunok leszármazottjai, mi meg elutasítjuk, mert mi finnugorak vagyunk. Anyátok a finnugor az. Szóval lényeg az, hogy nem tudom, tudják-e, hogy például volt nekünk egy királyunk. Az első neves királyt nem, úgy hívták, hogy Jézus. Hoppá! A magyarok királyuknak hívták Jézust. Egy kicsit szembe megy a történelemben, amit tanultunk meg a bibliai leírásokkal. És ez sok régi magyar leírásban ott van benne, hogy a királyunk Jézus. Hogy? Hogy lehetett az, ha nem volt királyunk? Egy nép nem írja le egy nevet csak úgy, hogy az a királya, ha az nem a királya. Akkor volt egy másik neves királyunk, amelyik a magyarok királya is volt. Már elhangzott a neve, úgy hívják, hogy Attila. Az a hunok királya volt, és egyben a magyarok királya is. Mert akkor már ugye a magyar törzs, mint hun törzs létezett. Sőt, harcoltunk is a római birodalom ellen. Na szóval lényeg az, hogy a történelemben Attiláról, történelem órán, általános és középiskolában legutoljára megnéztem, hogy a fiam könyvében mennyi volt, ennyi. A hunokról, Attiláról, ennyi. Közben nem tudják a mai kor emberei, hogy soha a világ történelemben nem volt még olyan birodalom, amely a Csendes óceántól az Atlanti óceánig terjedt volna. Egységes birodalom, aminek ő volt a királya. Nagy Sándorról többet tanultunk, pedig Nagy Sándor jóval régebbi, mert ugye az az időszámítás előtt mit tudom én mikor volt, Attila meg ugye 5. században volt, ami azt jelenti, hogy sokkal közelebb van hozzánk, és mit se tudunk róla. Sőt, elutasítjuk. Pedig nem tudom, tudják-e, hogy ő neki volt egy égi küldetése. Neki az volt az égi küldetése, hogy a római birodalom, amely már abszolút hanyatlott, és teljesen etikátlanul működött, azt felszámolja. Ehhez kapta a hatalmát fentről, az égiektől. És azért kellett idő előtt meghalnia, mert ezt nem teljesítette be. Nem felszámolta a római birodalmat, élén a pápával, nem felszámolta, hanem adófizetővé tette. Így van. És nem ez volt a feladata. És ezért neki idő alatt meg kellett halnia. Tehát a magyarok azt a világküldetést kapták. Most nem a magyar népről, hanem a magurakról beszélek. A teremtőiktől, hogy egy magasabb szintű, rendű tudást juttassanak el az emberiség számára. És mivel ezt nem tudták beteljesíteni,
és mivel mi vagyunk a közvetlen leszármazottjai ezeknek az ősöknek, ezért ez a feladat, ez az égi küldetés nem teljesült be kell teljesíteni. A magyarnak az lenne a dolga a világban, nem véletlenül rajzott szét a magyar, nem véletlenül van 35 millió magyarul beszélő a világban, hogy bárhol a világon, nem véletlenül hallgatnak most már körülbelül olyan majdnem több mint 20%-ban külföldről, azért, hogy tudják a tudást átadni a világ számos pontján. Nem véletlenül, hogy pont most, amikor van internet. De sokkal könnyebb dolgunk van a tudást átadni, mint Jézusnak volt. Mert Jézus kezében nem volt internet. Tehát lényeg az, hogy van egy égi küldetés ennek a népnek, amelynek el kell juttatni az emberiség számára azt a tudást és azokat a képességeket, ami ahhoz kell, hogy az emberek képesek legyenek szeretetben, békében és boldogságban élni. És ezt úgy hívnák, hogy aranykor. Ez régen is így volt, több ezer évvel ezelőtt, meg most is így van. Tehát az első írásos anyag rólunk az 7000 évvel ezelőtt született. Tehát 7000 évvel.